Zoltánt, növekszik a családtámogatás jövőre, Dészabó Miklós vagyok. A fővárosban szombaton éjszakától a Lehel utca kifelé vezető oldalán megváltozik a forgalmi rend a Róbert Károly körútnál. Az egyenesen haladó forgalmat a villamospályára tereli, míg jobbra két sávon lehet majd kanyarodni. Üzenetére ma is számítunk, SMS-ét várjuk a 0670 645 00 00-ás számra. Elbúcsúztatták Kocsis Zoltánt. A világhírű zongoraművészt a Zeneakadémián ravatalozták fel, ahol délelőtt tisztelői róhatták le kegyeletüket egy szál fehér virággal. Az árt körül... Jobbra két sávon lehet majd kanyarodni. Üzenetére ma is számítunk, SMS-ét várjuk a 0670 645 00 00-ás számra. Elbúcsúztatták Kocsis Zoltánt. A világhírű zongoraművészt a Zeneakadémián ravatalozták fel, ahol délelőtt tisztelői róhatták le kegyeletüket egy szál fehér virággal. Az árt búcsúztatást a Zeneakadémia előtt kivetítőn és a Duna Televízióban élőben is követhették az érdeklődők. A szertartáson Orbán Viktor is lerótta kegyeletét. Beszédet mondott Áder János köztársasági elnök, Kulták György zeneszerző, Víg Andrea, a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem rektora, Mocsári Károly zongoraművész, Perényi Miklós csellóművész, valamint Kovács